Sziasztok, itt vagyunk, Éles sarok megállónál. És ahogy látjátok, pótlás van a 28-ason. Ezt fogjuk most megnézni. Ugye a pótlóbusz elvileg Kőbánya alsóig innen indul, viszont a vágányzárok az a másik irányban van. Ahogy hallottam, itt a sörgyárnál dolgoznak a síneken, úgyhogy ezt fogom megnézni. És ott kint is van a vörös tárcsa. Itt valahol a túloldalt, itt dolgoznak itt a vágányon. Ott egy földelőrút. Hát itt ezen a szakaszon van némi munka. De én úgy tudom, hogy csak ilyen tűzoltó jellegű beavatkozás van. A legkritikusabb szakaszokon cserélnek síneket, meg ágyazatot, meg amire éppen szükség van. Tehát ez ilyen BKV saját forrásból történik, és hát amennyire éppen van keret, tehát lehet, hogy csak egy olyan pár 10 méteren cserélik ki a legrosszabb állapotú síneket, de azt ilyenkor lehet megcsinálni. És ott a túloldalt már látszik is valami munka, ott már bakikövek ott vannak. És effektíve itt van munkavégzés, ahogy látjátok, itt ez megy az ágyazatba, ez a sok bakikő, és ott az ívben van sincsere. Hát ezek pedig elkorhadt alfák, hát gondolom ezeket is cserélni fogják. És hát is sávlezárás is van, pont emiatt. És onnan már munkaterület, ennyire tudom megmutatni, most pont nem jön semmi. Így amennyire lehet, majd megmutatom. Itt a kétértű munkagép. Hát és ennyi. Itt azért régebben rengeteg iparvágány is volt itt az út jobb oldalán lévő gyárakban főleg. Na ott viszont van egy kisebb betonajlerakat, de azt szerintem az már a nagyvasúthoz tartozik. Hoppa, és itt volt a Google autó. Ott megy. Ott megy a Google autó. Aztán. Na hát akkor lehet, hogy benne leszek. És ott mindjárt átmegyek a megállóhoz is. Megnézem a helyzetet. A vágányzár tájékoztatója, tehát július 11-ig lesz munkavégzés. Hát ezen a körülbelül 10-15 méteren az ívben gondolom a legkritikusabb állapotú sínek cseréje. És itt van mellettünk a buszkoridor. Mindjárt ránézek itt a megállóban a menetrendekre is. És ugye azt írta, hogy a 990-es megállójába kell felszállni, hát az meg ott van. És hát a pótlás előtti menetrendeket nem vették le, az itt maradt, hanem egy külön táblába kiírták, hogy Kőbánya alsóig a 28-as pótlóval lehet közlekedni. És itt pedig a nagyvasúti kapcsolat van. A háttérben pedig a Fefének az iparvágánya. És ez a sok betonalja szerintem inkább oda fog beépülni. Ezt a vágány kapcsolatot ugye ritkán, de szokták használni, és ott vagy egy 28-as pótló. Ugye, amikor a tramtrain járművet például bevitték, azt hiszem a Józsefvárosi kocsiszínbe vitték Esztergáli, akkor ezen a vágányon ment rá a BKV-s hálózatra, és itt hagyta el. Néhány évvel ezelőtt történt. Aztán ki is jöttem így késő este videózni. És úgy látom, hogy ott a következő évben is van munkavégzés, vagy legalábbis előkészületei. És csak egy kereszteződést itt jöttem, és nézzétek! Itt is volt felújítás, viszont itt vasárnap, ugye most ezt vasárnap veszem fel ezt a videót, nincs munkavégzés, itt azért jobban meg tudom mutatni, hogy mi a helyzet. És ott megy a 28-as pótló. 643-as Aladin. És itt bizony cseréltek. Síneket is cseréltek, aljakat is, meg ágyazatot is, hát ezeket nyilván még be fogják dolgozni, ezt a sok bakikövet ide. De hát így néz ki egy kicserélt vágány, tehát tényleg ezeken az éves kritikusabb szakaszokban, ahol jobban kopik. Ugye ott volt vágányfelújítás. De ahogy elnézem, azért majd idővel ezekre a vágányokra is ráférne egy csere. De ezek még nincsenek olyan rossz állapotban,
úgyhogy ez még ráér. Tehát amikor csak a legkritikusabbakra van pénz, akkor nyilván ott cserélik, ahol a legrosszabb a pálya állapot. Itt látszik jobban. Így sinek újak, az aljak újak, de nyilván van itt még munka, mert az ágyazat még hiányzik alóla. És eddig van megcsinálva. Itt a vége a felújított vágányoknak. A 28-as pótló végállomás. Ugye a temetőt meg a börtönt a másik irányból került el, úgyhogy nem pont a villamos vonalát követte. És itt a villamos. Itt már munkavégzés nincsen, és a pótlóbusz majd onnan szemből fog menni. És a 28-as villamos itt tovább. És munkavégzés itt sincsen. A villamospótló meg innen fog jönni. Egész Kőbánya alsóig. A 28-as pótlóbusz ide érkezik és innen indul, és hamarosan beállít a megállóba az a 28-as és megy tovább a Blahára. Pótlóbuszok viszont onnan indulnak, és mindjárt érkezik egy 3-as villamos. És érkezik a 28-as villamos, aminek itt a végállomása. Kápolna téren, és ott látható a visszafogóváltó, azon keresztül fog majd visszaállni ide a megállóba.
És itt a tájékoztatótábla. Ezt nem lehet nem észrevenni. 3-as az rendben jár a Mexikóig, a 28-as pedig csak eddig, és innen pótlóbusszal kell tovább menni. És itt is érdekes, hogy a régi menetrendet kinnhagyták, és az újat ide mellé tették. Hát ez valóban megtévesztő. Tehát ilyenkor, ameddig vágányzár van, addig a régit nem kéne kinnhagyni, szerintem se. És közben jön a 28-as. És akkor ezzel elmegyek az Old City-ig. Ott is vágányzár van, de az már egy másik videó témája lesz, úgyhogy ez a videó az ennyi lett volna. Majd találkozunk az Old City-re. Aztán, hogy egyben lakom fel, vagy 2 külön videóban, az majd később kiderül. De szerintem 2 külön videó lesz belőle. És akkor itt vagyunk az Old City-ben. Itt a vágányzárok, ahol szemben látható. Azt a rövid szabad cserélik. Ugye nyilván ez volt a legkritikusabb szakasz ott az elágazásnál, és így a 24-es villamos ketté van vágva. Ugye ahogy látjátok is, hogy a Kőbánya út 21-nél visszafog, és visszaindul a keleti fele. És a 24-es másik viszonylat felől pedig ugye a közvágóhídtól idáig jön, és itt fog vissza. Ahogy a 23-as villamos is. Szóval még annyit történik itt a felújításnál, hogy ezt a hátsó kiállást ezt itt megszüntetik, tehát így ez a vágánykapcsolat ez ki lesz építve. Bár már itt évek óta nem használták, mert egyébként a vados kocsi színből ki lehetne itt is állni. Ebbe az irányba, akár közvetlenül a közvágó fele is a vonalon, de ezt már vagy 30 éve nem használják, és most kiszedik ott a váltót. És itt idéglenes forgalmi rend is látható, úgyhogy itt pont a vágányzár miatt. Síncsere, ágyazatcsere, talpacsere. Itt most ezen a rövid vágányzári időtartam alatt ezt mind meg lehet csinálni. Ott vannak a kibontott sinek, és ahogy látom, ott az idéglenes peron is. Ezeket a sineket bontották ki a vonalból. És éppen egy 23-as ide az idéglenes peronra, és a kúszóváltó ott látjátok be van építve, így fog visszafordulni. Épült egy idéglenes peron a másik vágányra, és a vendégkitérő, vagy ismertebb nevén kúszóváltó, amivel itt meg lehet oldani a visszafogást. Ugye itt a villamos kereke az itt rámegy erre a szerkezetre, és itt át tud menni a másik vágányra. Száguldozni rajta nem lehet, nyilván ilyen VMAX 5-tel vagy 10-zel lehet rajta átmenni. Viszont nem kell váltót beépíteni, hanem ezt rácsavarozzák a sinekre, és így oldják meg. És amint indul vissza a villamos, ezt meg is nézzük a gyakorlatba. És innen már gyorsíthat a villamos.
Ilyen a kúszóváltón csak lépésben mehet át. De most már a helyes vágányon megy. És hamarosan majd érkezni fog egy 24-es is, ami szintén így fog beérkezni, hogy kúszóváltónál beérkezik ide az idéglenes peronra, aztán szépen a kúszóváltón visszamászik a helyére. A tájékoztató táblák viszont kint vannak, hogy tovább kell menni a 24 a villamos fele. És egyébként ott is megy egy 24-el kifele. A futár kijelzőn is mutatja. 24 a villamos, ami 4 perc múlva fog jönni, és ott a tájékoztató. A másik villamosra utazhatnak tovább, tökéletes ez utas tájékoztatás van itt. És itt van a nagy tájékoztató tábla is. Bizony július 4-éig lesz ez, tehát gyakorlatilag jövő hét péntekig körülbelül. És július 5-től ugye nem lesz vége, vagy hát ugye máshol lesz vágányzat, tehát további változások, tehát nem áll helyre még akkor sem menetrend. És ott a háttérben már látszik, jön a Tátra, az a 28-as lesz, és mögötte a Honda Valley pedig a 24-a. Itt látható egy újdonság, amit mostanában kezdtek el Budapesten felszerelni sok helyre. Ezek a repont palack visszaváltó gyűjtők, vagy ahogy a köznyelv hívja, a Dávid kaskók, mert ugye a Vitézi Dávid és a Podmanicki mozgalom kezdeményezte, és végül is elfogadta a közgyűlés, de hát hogy a visszaváltató PET palackokat ide lehet rakni. Ugye a kukák fölé szerelnek ilyeneket, és akkor nem a kukába dobják bele, és hát nem kell széttolni a kukát annak, aki ezeket gyűjti. Akkor megvárjuk a következő 24-át szerintem, és akkor azzal be a keletibe, és még kinézek a Széll-Kálmán térre is, mert a Széll-Kálmán tér és a Jászai között is van pótlás. A 4-es, 6-os is a Széll-Kálmán tér és a Jászai között pótolva lesz. És úgy látom, hogy a 17-es is csak eddig megy. Bár ugye Bécsi út, Vörösvári út van kiírva, tehát akkor ez lehet, hogy mégis elmegy a Megváltig. Hát minden esetre felszállok rá akkor, és akkor ebből. Hát nem fogok rá felszállni, mert már indult. De ez viszont kimegy egyenesen. Tehát akkor valószínűleg a Megváltig még lehet közlekedni. Csak valószínűleg azért van a Jászaitól meghirdetve a vágányzár, mert ugye Jászai az utolsó hely, ahol vissza lehet fogni. Azt hiszem a Jászaitól egészen a Széll-Kálmán térig nincs visszafogási lehetőség. De hát megnézzük. Hát most nem várom meg a következőt, akkor inkább hát vagy kiveszek egy bubit, aztán elmegyek azzal a Megváltig. Hát vagy lesétálom, hát inkább lesétálom, nincs az olyan messze. És akkor Szénatér.
És ahogy a kijelzőn is látjátok, hát csak a 4-6 pótlók önnek. Azok viszont nagyon sűrűn, ugye a 4-es 5-6-osok eleve sűrűn járnak, tehát a pótlóbuszoknak még sűrűbben kell járniuk. Viszont azt az infót kaptam itt az előbb, hogy a Megvárt-ligetig jár a villamos, tehát az érdemi munka az a Megvárt-liget és a Jászai között van, sőt a Jászainál is már magában a megállóba is megy a munka, tehát nem a visszafogóváltón fordulnak, hanem be lett építve egy kúszóváltóra, majd csak kimondom, és ott. De hát itt látjátok, hogy folyamatosan jönnek majd a pótlóbuszok, 2 perc, 3 perc, 4 perc, és 6 perc múlva jön a Bécsi út, Vörösvári út fel a villamos is, tehát azt nem pótolják, tehát a Megvártig lehet menni, illetve ott a Margit körútnál lévő kanyarig, tehát majdnem a Budai hídfőig el lehet szerintem akkor ezek szerint menni villamossal, mert ugye a 17-es az a Megvárt után megy tovább egyenesen ott, ahol a 4-es 6-os fordul a híd fele. És érkezik egy pótló. Hát gyakorlatilag úgy látom, itt is ilyen Aladdin buszokkal pótolnak főleg. Hát igazából homogén a járműállomány, itt nem nagyon van mit videózni, fotózni. És ott jön egy Sakira, szintén Mercedes. A 17-es villamos az jár. És mögötte ott a pótlóbusz. Hát egész idáig nincs munkavégzés. Majd ott a kanyar után lesz az érdekesség, ami miatt vágányzár van a körúti villamosnál. És már itt vagyunk a Margit híd Budai hídfőjénél. Játok, a villamos vonalhoz itt még nem nyúltak, villamos pótlóbuszok járnak. És ami érdekesség, hogy de majd elmegy a busz, akkor utána mondom. Itt korábban volt egy gyalogos aluljáró, itt ezen a részen, ott ahol most a villamos sín van, itt volt egy aluljáró, és annak itt volt valahol itt ennél a kis minőségi könyvek szekérnél a kijárata. És ezt a fonódó villamos után kellett beáldozni. Ugye, hogy a sinek miatt az aluljárónak mennie kellett, tehát akkor betömték és csináltak egy szinteni átkelést. Margit híd Budai hídfő, tájékoztató táblák kint vannak. És bár a villamos menetrend is kint van, miközben a villamos nem jár. És ide lejjebb, tehát a szemmagasságban van a régi menetrend, ami vágányzár miatt nem jár, vagy most nem érvényes. Helyette itt van a pótlóbusznak a menetrendje. Ami ráadásul elmegy a nyugati pályaudvarig, és az Aradi utcán az Oktoronnál fordul vissza. Viszont a Jászaitól már jár a villamos. És hát innen jó messze a Jászai téri megállótól. Itt van a végállomás jelenleg a 4-es 6-osnak. És bizony innen is egy kúszóváltón fog vissza. Ha majd még visszamegyek akkor a Jászai Mari térre is. Ott azt is megmutatom, hogy mi történik ott a megállóban, mert ott teljesen fel van minden durva. De hát igen, a körúti villamos az olyan, hogy nincs olyan év, hogy valamelyik szakaszán így nyáron ne lenne valahol vágányzár, mert mégis Európa legforgalmasabb villamosvonala, és itt folyamatosan jönnek-mennek a villamosok, a kombinok nehezebbek is az átlagnál. Hát bizony 2-3 évente cserélni kell a vágányokat, mert teljesen elkopnak. Hát ez ezzel jár a forgalmas vonalaknál. És hát nyilván ilyen nyári szünetben, meg amikor már a nyári menetrend van, ahol kevesebb a jármű, ezt akkor kell elvégezni. De egy iskolaszünetben a utas is kevesebb. Na, és most megy ide a kúszóváltóra.
vágányon van az idéglenes peron. Látjátok, ez ilyen könnyű szerkezetes. És ott a kúszóváltó. Na, és érkezik az újabb Willinger, a 2021-es. És szépen gyökkettővel rágurul a kúszóváltóra. És hát az idéglenes felszállóhely, ez ennyi. Itt ilyen kerékpárúton meg folyamatosan jönnek-mennek, így nehezen tudok itt filmezni. Most éppen piros van, úgyhogy most gyorsan kihasználva, de már jönnek is, úgyhogy ennyi. Hát itt a villamos, és akkor visszafogás után innen fordul vissza. És innen a túloldalról jobban látszik, sőt itt le van zárva a közút is, úgyhogy itt nyugodtan lehet filmezni. Itt egy kétéltőjármű. És hát idáig van, de itt viszont az alapokig fel van szedve az egész. Látjátok, itt a nagypaneles felépítmény is fel van szedve, de hát ilyen felépítmény van itt a körúton, a nagy panel. És innen ezt teljesen kiszedték. Tehát itt az alapoktól fognak mindent újraépíteni. És a Jászai Mari téri megálló. Itt még jobban szétkapva. Hát ezt mind Foxy a lábtörlőt. Az alapoktól lesz itt minden felépítve, és ott megy a pótlóbusz. De most itt a közúton is le van zárva az egyik sáv, úgyhogy most itt eleve ugye útszűkület van. Van is a hídon dugó, de hát ez egy bejelentett vágányzal előre, tehát ezt mindenkinek tudni kéne, hogy most itt ez van. És ott jön egy 9-es busz is. Ugye azért a villamospótlók mellett a 26-os vagy a 9-es busz is erre jár. És hát így néz ki a megálló. Alapokig tényleg szép túlva minden, és ott a futárkijelző működik, nem tudom mennyire látszik, ellenfényes, de tájékoztató a vágányzáról. És egy gyalogos híd. Itt a Gödöl felett, amin gyalogosan át lehet kelni. És akkor a másik oldalon, talán innen több látszik, nincs annyira ellenfénybe. Hát a teljes megálló szétszedve. És akkor itt a másik oldalt. Hát itt látjátok, itt még csak elkezdték szétszedni a építményt, meg a nagy panelt. Ott egészen a hídig már. Itt megvan, itt kibontva, és itt az idéglenes átjáró. Gyalogos kerékpáros is van. Hogy át is megyünk. És itt a lezárt megálló. Hát a jegyautomatáig lekerítették. És vastagon kint vannak a tájékoztatók mindenhol, hogy biztosan mindenki észrevegye, hogy itt a villamos nem jár. Le van zárva az egész kordonnal. Kint van ez a hasraesős tábla is, hogy ezt nem létezik, ha valaki ne vegye észre. Itt még jelölve is van, hogy egy kicsit előrébb kell menni, és akkor ott föl lehet szállni a nyugati fele. És innen meg pótlóbuszok járnak a Szélkámlánig. És akkor innen a Kossuth térről háttérben a nagy cirkusszal, akkor el is köszönök. Igaz is, egy hétig elmentem nyaralni, és egy hét alatt mennyi minden történt itt a városban. 3 helyen vágányzár, ugye villamos hálózaton
egy 28-as, 24-es, 4-es, 6-oson is. Hát most megnéztem mindoválmat, szerintem egy videóba felmegy az egész, mert főleg ott az Óci tér környékén ugye nem sok mindent lehetett videózni. Ugye ott pont egy kereszteződési helyen cserélik a sineket, ketté vágva két viszonylat. Itt a 4-es, 6-osnál pláne. Ugye ez történik, és a villamospótlóbuszok is gyakorlatilag mind Mercedesek, úgyhogy gyakorlatilag teljes homogén járműparkkal pótolnak, úgyhogy ott is nagyon mit videózni. De azért mind a háromról készült valami anyag, és szerintem egybe simán fel tud ez menni, úgyhogy innen már felszállok a metróra, onnan szemből, és megyek is haza. A támogatási lehetőségek még mindig ott vannak a leírásban, és köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek. Jövő héten meg majd jönnek a érdekesebb videók is a környékben beli helyzetről. Meg reményeim szerint holnap lesz kéktúrás videó is, meg aztán jövő hét utáni héten is tervezek, tehát lesznek itt majd nagyobb közlekedési videók, és csak hát ugye idő. És hát ameddig nyaraltam, addig nem videóztam, mert az ugye az a pihenésről szól nekem is, és akkor videózás sincs, legalábbis publikus nincs. Úgyhogy sziasztok, jók legyetek, majd legközelebb találkozunk, én meg megyek haza.